így megőrizted a libáimat. Fogd a csacsikámat, de nagyon vigyázz rá! Miért kedvek én egy szamára, rágos a húsa is? Te legény! Ez nem akármilyen csacsi! Ennek csak azt mondom! Tüsszents! Tüsszents, csacsikám! Hát az aranyat fog neked tüsszenteni! Na, fogja csak te legény, aztán nagyon vigyázz rá! Köszönöm! Gyere, csacsikám! Megvennék fogadó, ide betérünk. Hű, micsoda csupa háj, legény tért be hozzá. Isten hozta, térüljön, kerüljön beljebb. Mennék én, de a szabalomat is magammal hozom. Kösse ide a kerítéshez. Gyere, csacsika. Foglaljon helyet. Borcsa! Jövök, édesapám, jövök! Miért a vendégnek? Micsoda gerek, dedlegény! Aztán ennivalót tudni kellni, mert igen, megéheztem! Hozom, édesapám, hozom! Aztán te legény, fizetni tudsz-e? Fizetni? Megnézhatjuk! Gyere, csacsikám! Na gyere, na gyere! Hát az most csak jól lássanak, csodát! Csodát! Tüsszents, tüsszents, csacsikám! Arany! Csoda, csacsi! Csoda, csacsi! Kerüljön beljebb, csacsikám! Kerüljön! Gyere, te legény, nyílt a hely! Egyébként, egyébként csak! Bort, bocsa, bort! Hozzá, légy a szobám, hozzá! Ó, de milyen finom ez a habuba sült fogácsa, te legény! Igye egy kis borocskát is utálna! Na még egy kicsit, te legény! Igye át, csak látom, megszomjaztál! Csoda, csacsi! Na, te legény, még egy pohárral! Bocsa, ellopjuk! Igen, jól adtam! A több már nem fért belém. Hát, szállást adhatunk-e? Talán hasonlóan nem megyek éjszakába. Pihennék egy kicsit. Ó, Bocsa, a legjobb szobát a vendégnek! Megyek, édesapám, megyek! De a szamara nélkül egy tapottat sem megyek. Gyere, csacsikám! Na gyere, te legény, gyere csak, felvertem neked a lángost is, meg a dundát is, gyere meg csak! Kis pihenés! Jó éjszaka! Csoda, csacsi! Csoda, Tino, ökör, szép ruha, ékszer! Bocsa, ott van! Az istálóba egy csacsi! Elvárom, hogy csejjék! Tudjuk, édesapám! Tino, ökör, csoda! Csoda, csacsi! Чудо, чудо.
is. És mit kezdjünk vele? Csupaj! Nekem szerencsét hozott, nektek is azt hozna. Figyeljetek csak! Na, hadd lássuk. Tüsszent, csacsikám! Hát náthás ez a csacsi. Hát én valami betegséget kapunk tőle. Hát az aranyok meg hol vannak? Milyen aranyról beszélhetünk? Amikor megvendégeltek engem ottan abba a kocsmába, ezzel fizettem. Na még egy próbát tegyünk. Tüsszen, csacsikám. Hát mondom én! Nem tüsszente semmiféle aranyat! Kedvesd el ezt a csacsit, nem kell nekünk! Nincs rá szükségünk! Ezzel se laktunk jól! Éhen maradtunk! Tudjátok mi, bátyáim? Elmegyek én most! Én szerencsét próbálok! Na, arra kíváncsi leszek! Jaj, szerencsével! Jaj, szerencsével, hálé száj! Felbusztok, bátyáim! De nagy ez az erdő! Hát a szépen szólnak a magyarok! Itt a ház! Hey. Jó napot, öreg apá! Jó napot, te legét! A híve rám ijesztetté! Ha nem győzöm itt a madarakat kergetni, mert megeszik az almámat! Semmi kell, én öreg apá, mert kergetem én őket! Jaj, meg lenne a jutalmat, te legény? Na, bizonyosak van, öreg apám! Menjél csak, menjél le, én majd leszedem az almát, mert kergetem a madarakat is! Na, ha végeztél, csak szóljál! Szólok! Ó, micsoda szép kerekalmák! Na, itt is van egy. Nagyon jó. Gyorsan! Estélig el kell végezni a munkát! Na, ugye? Na, még egy-két piros almát ide begyújt! Hess! Na, hess! Kész is vagyok! Öreg apám! Jövök már, te legény! Jövök már! Ó, micsoda gyönyörű almát! Lassunk már nekem a járás! Na, hol van már öreg apám? Itt vagyok, fiam! Aj, de szorgalmas legény voltál! Tedd ide a földre! Mit hozott öreg apám? Hát, alig bírok tőle megválni! De mert ilyen szorgalmas voltál! Itt a jutalmat, te legény! Hát aztán mit kezdek én ezzel a bottal? Ó, te legény! Hát nem akármilyen bot ez! Na, ennek csak annyit mondasz! Üssed, botocská! Úgy eljárja bárki hátán a táncot, ez hogy csak, no! Hát, jó van, öreg apám! Akkor köszönöm szépen! Dombál csak ki, majd alkalomattán! Jár szerencsével, te legény! Viszontlátásra, öreg apám! Majd meglátjuk, mit tud ez a bot. Jó lesz most sétapálcának. Lemenőben a nap. Meg is éheztem már. Hát de ott van egy kocsma. Na most ide betérek. Hű, micsoda egy málészáj, legény. Isten hozzá! Jó napot, kocsmányos! Kerüljön beljebb! Bocsa! Éj! Süket ez a járny! Mennél át a házhoz! Édesapám, jövök már! Micsoda helyre, legény! Bort a vendégnek, bocsa! Hozom, édesapám, hozom! Nagyon szomjas vagyok már, kocsmárosra! Hát, enni kérek! Hát, ha van mit? Leállj, sütöttek pogácsát ma? Igen, édesapám, igen, sütöttek nagyon finom hamuba sült pogácsa. Na hozzád a vendégnek, hamar leállj, herid már! Ez igazán jó. Hely, de sok baj van ezzel a lánnyal. Még egy pohár. Jó. Egyék, legény. Én sütöttem. Hamuba sült pogácsa. Hát fizetni tudsz-e? Fizetni?
Ebben a kocsmába fizetni? Hát, azt tudok. Tud. És mivel? Hát, van nekem ez a csinos kis botocskám. Csodabot? Jöjjön csak, kocsmáros uram, megmutatom én ezt a kis csodabotot. Csodabot. Ez egy olyan bot, aminek én csak azt mondom, hogy üssön, üssön, botocska! Visszaadom. No. A szamarat. A szamarat. Aztán? Meg a terő-terő asztalkámat. Meg a terő-terő asztalkámat. Borcsa. Jövök már, édesapám, jövök már. Verj egy lányom, hozd a csacsit. Te. Kamáltam a csacsit. Mindig csak igazat mondok a bátyáim. Elvitelj a broszka, meg a te csocsika. Itt a csoda csocsika. Jó van, na. Megyünk haza. Hát az a broszt is hozom. De gyorsan el. Sietős az utam hazafelé. Jó van, csacsi. Örülni fog neked majd csupa hát. Csoda, csoda, az is. Meg az ökör. Meg a tinó. Na, a szép ruha. Aztán ne találkozz a kelmetekkel többet. Isten áldjon. Isten áldjon. Isten áldjon. Gyere, csacsikám. Mindjárt otthon leszünk ám. Gyere, csak. Égi. Ahó, bátyáim. Szervusz, Málészány. Hoztam. Hogy én mit hoztam? Na most figyeljetek! Hát én is abba a kocsmába szálltam meg a horti. Jaj. Elhoztam neked a terülyasztal, abroszkát. Jaj, itt a csoda abroszkát! Iszik már, hogy mit tud az az abroszkát? Tedd már ide középre az asztalt! Most figyeljetek! Terülj, terülj, abroszkát! Ez lesz szép! Ennivaló! Ez tényleg csupa ezt! Na, figyelj csak ide, csupa háj! Neked meg itt van a csacsikád! Haladok! Tüsszentől! Hát majd megmutatod, hogy mit tud! Én csak elhoztam! Na! Na, hadd lássuk! Tüsszents, tüsszents, csacsikám! Tényleg igaz a csupa! Mennyi aranypénz! Na de, ezt a botocskámnak köszönhetitek, amit én kaptam az öreg apótól. Mert ez egy csodabot. Csodabot. Többet a kocsmáros nem mer ellopni tőlünk semmit sem. Mert csak egyet szólok, hogy üssed, üssed botocskám, és úgy eljárni a táncot a kocsmáros hátából csak. No. Hát mi is járhatnánk egy kis táncot. Na.